Professzor úr, ön tudomásunk szerint együtt járt ebben az iskolában egy később szintén világhírűvé vált zseniális tudóssal. Az biztosan Neumann János. Neumann Jánosról. Igen, nagy öröm róla beszélnem, de nem tudom, hogy hogyan kezdjem el. Talán azzal kezdem el, hogy én sok nagy embert ismertem. Ismertem Einsteint, Planckot, Lauet, sokat. A fiatalokat is mind ismerem. Egy embert nem ismerek, akinek oly gyors esze volt, oly mély belátó képessége részletekbe, és oly emlékező tehetsége volt, mint a Neumann Jánosnak. Azt hiszi talán, hogy én túlozok. Nem túlozok. Ez a meggyőződésem. Mindenkinek a tudásának és megértésének vannak határai. A Neumannénak is voltak. De gyorsabb, világosabb embert nem ismertem. Tudok két kis történetet elmondani, vagy történetsorozatot elmondani, ha érdekli a Neumannról. Kérjük, mondja el. Kérem szépen, előfordult nekem, hogy 2 hétig, többször is, hogy 2 hétig dolgoztam egy félig meddig nagyrészt matematikai kérdésen, és nem tudtam zöldágra vergődni. Találkoztam a Neumann Jancsival, és elpanaszoltam neki. Meghallgatott nagyon részletesen, kérdezgetett egy kicsikét, de világos volt, hogy meg akarja érteni, mi a probléma. Megértette. Akkor elment a szoba sarkába, és a szoba sarkába fölnézett a szoba sarkára a plafonnál, és ott motyogott valamit, amit én nem értettem meg. Motyogott, talán 5 percig, talán 10 percig. Visszajött 10 perc után a megoldással. És ez nem egyszer történt meg, 2-3 esetre emlékszem. Ezt kérem, nagyon megrázott engem, és nagy csodálattal töltött el. Elmondom a másik történetet is. Előfordult, hogy meg akartam tudni valamit a Jancsitól, és megkérdeztem, mondjuk, mi a Waring tétele, elmagyaráznád azt nekem. Arra ő megkérdezte, ismered a Hilbertnek a 3. tételét? Azt mondtam, talán nem. Ismered a D'Alembert tételét? Azt mondtam, talán igen. És így kérdezett még 3-4 más dolgot. Aztán amikor vége volt ennek, akkor elkezdte megmagyarázni a Waring tételét, a Hilbert 3. tételét felhasználta. Nem, azt nem használta fel, mert azt én nem tudtam. A D'Alembert tételét felhasználta, és szépen kifejtette, valahogy talált egy kacskaringós utat, amin oda vezetett, és oda vezetett minden nehézség nélkül. Nagy ügyesség volt benne, és értette a dolgokat nem csak egy módon, hanem összefoghatóan is, ami nagy szó.